Boldog szüli hónapot, boldog szüli hónapot, boldog szüli hónapot jelzi, boldog szüli hónapot. Jé, boldog szülinapot, vagyis szüli hónapot. Na mi van ott neked? Nézd meg, torta. Szerintem Ó, már megkóstoltad az újadat, úgy látom. A földön van egy darabka. Ez a szilva. Fúrnak hozzá ünnepi zene. Ez végül is mind azért gyümölcs, keksz, babakeksz. Püréjéből is tettem bele. Krumpli püréjéből. Ha a közepét próbálod kihalászni, az puhább. no, Finom a torta? Böhe. Legközelebb finomabbat süssél anya. lehet, hogy a szilvás egy kicsit jobb. Kuc, kuc, kuc. No, Kuc, kuc. Lassan egyed. lehet egy kicsit darabos. Ez a torta, itt a torta. De milyen szép, nézd meg. Ja, tapicskolj bele. Ebben már ne lehet. Most már lehet még. Szerintem tetszik neki. Ugye? Nagyon finom. Nagyon finom lehet. Mi is Mert mindent egy éves korodban finomabb tortát kapsz. Csokisat. Milyen szokott lenni. Kikaparjam az elsőjét? Majd mi megesszük ezt A szélét. az olyan. Fincsi, fincsi. És ez a fehér? Egy kis lisztet szórtam abba a izébe, tudod? A muffin tartó, vagy mi ezt hívják. Egyre jobb.